Szeptember 6-a vasárnap, gyönyörű őszi idő, 25-6 fok, igazi indián nyár van. Hát ez az igazi vénasszonyok nyara, és nagyon nehéz ilyenkor itt hagyni a Bükkfölyi hegyet, de vár Csehi, mint szent. Vár szentes az ajurvéda vizsgával, szóval vannak feladatok. Most utoljára még meglocsoltam a kis csemetéket, még egy kis plusz vizet adtam nekik, a nasikat, amiket Méritől kaptam, és közben azért jövök ki, hogy a piros termésű ezüstfa kis címkéjét is megnézzem pontosan, és ebből, mikor lerágták ezek a huncut kácskék, vagyis hát az őzek, akkor azt a letörött ágat, ami letört, azt én visszanyomtam a talajba. Úgy tűnik, még talán ez a felső rész is túlélte, alul minden esetre hajt, és hozott még oldalhajtásokat is. Egyet adtam Bettinek, egyet viszek Mérinek, egyet Évának, Ebesre, és hát itt az ominózus felirat, ami azt mondja, hogy Elae Agnus Umbellata. Piros termésű ezüstfa. No, most már ezt is tudom. Így lehet rajta keresni, úgymond a neten, hogy mi is ez valójában. Ma az utolsó fű részletet is sikerült lenyírnom. Kétszer fogytam ki teljesen a készletből, egyszer köszönet Mikler Ernőnek Csehiben, tőle tudtam venni benzint, és ma pedig Oszkóból Gyula, Perjes Gyula jött el. Jaj, nagyon szépen köszönöm neki, hogy tudtam tőle egy kis benzint venni, és akkor így ez a pici folt, ami itt volt, ez is eltűnt, mintha ez egy domestos reklám lenne, ez a fűfolt eltűnt. Hát végül is a fűre szükség van, de ezt a kaszálást kétszer egy évben érdemes megcsinálni. Itt pedig a kísérleti játéktelepemen egy-két mángold, egy-két cékla, egy-két karalábé kijött, és majd kíváncsi leszek, hogy a későbbiekben még a bíbor, here, lucerna és hasonlók is hogyan jönnek ki. Majd októberben ismét visszanézek, és akkor majd látom a fejleményeket, hogyan haladnak a dolgok. Itt pedig a négy darab füge facsemete kezdemény, hát remélem túlélik, és lesznek majd kis fügefák belőlük, majd meglátjuk. Minden esetre itt a túlfolyó folyó segítségével fog elég vizet kapni ahhoz, hogy meg tudjon gyökeresedni, majd meglátjuk. Októberben nagyon szeretnék enni ebből a fügéből, bár hogyha így viselkedik, mint ez a huncut, akkor nem lesz belőle semmi, ha így szétreped. Majd meglátjuk, hogy hogyan alakulnak dolgok. Minden esetre most egy csomó minden sikerült azért megcsinálni. Haladt előre minden, nem pont ugyanazzal az ütemben, ahogy elképzeltem, de azért sok mindent sikerült megcsinálni. Októberben pedig jövök vissza,
és a fecó területét is le fogom nyírni, és akkor ez is majd tavaszra új erővel indul. Sok lucerna magot szétszórtam itt is, úgyhogy a meglévő fű, gyógyfű, virág, vadvirágok mellett lucerna is fog majd kihajtani, így a talajnak a termőértéke szép lassan itt is növekedni fog. Hát kalandra fel, most szedem szét a napelemeket, és utána készülődök a holnapi utazáshoz. Szép napot mindenkinek!